Sziasztok! Ma párgyakorlatot szeretnék bemutatni, hogy én hogy csinálom. Mindenki másban hisz. Ezzel kapcsolatban sok támadást kaptam, de szeretném megmagyarázni, hogy mit miért csinálok a vendégeimmel, és én miért úgy csinálom a gyakorlatokat. Az első ilyen gyakorlat a lábtolózás, amit én nem teljes mozgástartományban csinálok, aminek az a magyarázata, hogy én szeretem a feszítőt a hajlítótól teljesen külön választani. Ami azért fontos, mert nekem folyamatosan a hajlítóm volt az, ami az erősebb testrészem volt, és ezért teljesen beengedtem a lábtolózást, a lábtolónál a gyakorlatot, akkor a feszítő kevesebbet kapott, mivel a hajlítóból indítottam meg a gyakorlatot. Ezért szeretem nálam is, meg a vendégeimnél is külön szedni, tehát hajlítózásnál teljes beengedést csinálok, feszítőzésnél pedig szűken és nem teljes beengedést. Ez a gyakorlatban úgy néz ki, hogy ha hajlítóra csináljuk a gyakorlatot, akkor széles